Szeretett testvéreim, hallgassátok meg azt az igét, amelyet hirdetni és magyarázni kívánok a Szentlélek segítségével közöttetek. A már felolvasott igeszakaszból olvasom újra János evangéliumának 9. részéből az első 3 verset. Figyelemmel és keresztényekhez illő alázatos lélekkel hallgassátok. Amikor Jézus továbbment, meglátott egy születése óta vak embert. Tanítványai megkérdezték tőle: Mester, ki vétkezett? Ez vagy a szülei, hogy vakon született? Jézus így válaszolt: nem ő vétkezett, nem is a szülei, hanem azért van ez így, hogy nyilvánvalóvá legyenek rajta Isten cselekedetei. Amen. Drága testvérek, azt hiszem, hogy egyet tudunk érteni, hogyha most azt mondom, hogy annyi minden van, ami rossz. És lépten nyomon bele tudunk ütközni, belebotlunk valami rosszba. És aztán most itt elkezdhetném a listát, és sorolhatnám, hogy ugye milyen rossz, ahogy az ország dolgait intézik, vagy rossz az, ahogy a világgazdaság és a politika halad. Aztán ott van, hogy annyi igazságtalanság ér bennünket, körül-körül vesz, úgy a közelben, mint a távolban. De hát abban is megegyezhetünk, hogy most azért mégsem azért vagyunk itt a templomban, hogy a sok rosszat hozzuk fel a mi emlékeinkbe. Mert az úgyis körülvesz bennünket, ha akarjuk, ha nem. És így általában akkor tapasztaljuk a rosszat, amikor egészen közel hozzánk, amikor úgy az elemünkbe vág és felborítja az életünk menetét. És akkor ilyenkor hajlamosak vagyunk mi is arra, hogy megkérdezzük, hogy ki a hibás? Ki a felelős mindazért, ami történik velünk? Vádolunk másokat. Néha-néha talán vádoljuk önmagunkat is, de még az is megtörténik talán, hogy elkezdjük vádolni az Istent. Mert mindig is ilyen volt az ember. Mindig keresi azt, hogy ki a hibás. Ki az, aki felelhet mindazért, ami velem történik. És hogyha visszaemlékeztek a felolvasott szakaszra, akkor ezzel a vakon született emberrel is kapcsolatban pont ezt a kérdést tették fel. Ki vétkezett? Ezt kérdezték Jézustól. És arra számítottak, hogy Jézus majd itt egy jó választ fog adni arra a kérdésre, hogy ki a hibás, hogy ez az ember születésétől fogva fogyatékkal él. Születésétől fogva vakon él. A gyermek? A szülő talán? És lehet, hogy mi hozzátennénk még azt, hogy vagy az orvosok? És amikor a tanítványok megkérdezik Jézus Krisztustól, hogy vajon ki is a hibás, hogy miért született ez az ember vakon, a szülei vagy saját hibája miatt, akkor tudnunk kell azt, hogy volt akkoriban egy olyan zsidó felfogás, amely szerint úgy gondolkodtak, hogy ha valaki valamilyen fogyatékossággal született, az azért van, mert a szülei valamilyen súlyos vétket tettek Isten ellen. De most ebbe a kérdésbe nem szeretnék annyira mélyen belemenni, ez most a mi szemszögünk közül nem is annyira fontos, bár azt gondolom, hogy azért ismerős felfogás a mi számunkra is. Akik valamennyire jártasok vagytok a történelembe, azok talán pontosan tudjátok, hogy nem volt ez annyira idegen gondolkodás őseinktől sem, hiszen sokan az 1526-os mohácsi vészt, a török rabigát is olyan sokan Isten büntetésének fogták fel. Isten büntetésének azért, mert olyan sok hibát halmozott fel Isten előtt a magyar nép. Hogyha kíváncsiak vagytok, utána tudtok olvasni, tájékozódhattok, de hogyha jól tudom, akkor az iskolákban is tanítanak ezekről. Tehát ami rendkívül érdekes, hogy alapvetően mi is úgy gondolkodunk, mint akkoriban a régiek. Úgy gondoljuk, hogy a legtöbb sikertelenség, a legtöbb balszerencse mögött
mégiscsak ott van Isten. Vagy legtöbben Istennek a büntetését látjuk mögötte, mert ugye rossz a lelkiismeretünk. És ez a rossz lelkiismeretünk olykor-olykor azt suttogja nekünk, hogy azért vert meg az Isten, mert. És akkor valamit előhozunk a múltunkból, ami nekünk tűnik, hogy egy el nem intézett dolog. Kapcsolatba hozzuk azzal a bal szerencsével, ami éppen most ért, ami éppen körülvesz, ami lesújt. És egy szóval azt szoktuk mondani, azt szoktuk kérdezni, hogy miért ver meg engem az Isten? Miért ver meg engem az Isten? És figyeljétek meg, drága testvérek, hogy Jézus válasza mennyire meglepő. Olyan csodálatos, ahogy Jézus azt mondja, hogy itt senki nem hibás. Sem a gyermek, sem a szülők, sem az orvosok, sem Isten. Vagy talán, hogyha mélyebben belegondolunk, akkor mégiscsak Isten. Mert hogyan válaszol? Azért történt mindez, hogy Isten dolgai legyenek benne nyilvánvalókká. Hogy Isten dolgai legyenek láthatókká ebben. És mondhatnám, hogy ez egy olyan érdekes szójáték is, nem? Hogy valaki vak, és rajta keresztül látják meg mások Isten. Rajta keresztül látják meg a körülötte levők azt, hogy hogyan munkálkodik az életében, hogyan dolgozik rajta Isten. És Jézusnak ez a különös válasza, ez olyan felszabadító. Ez felszabadít, mert akkor már nem kell feltétlenül a bajoknál keresni, hogy miért vert meg Isten. És akkor már elengedhetjük azt a magunkat büntetni akaró szokásunkat. Mert ugye vannak fájdalmas terheink. Persze van, ami bennünket is nyomaszt, és ezeket a terheket azt tesszük, vesszük, szeretnénk megszabadulni tőle, vagy talán olyan sokszor nem szeretnénk megszabadulni tőle, és most lehet, hogy ez olyan furcsának tűnik. De néha tényleg azt látom, hogy nem akarunk megszabadulni tőle, már az életünk részévé válik. Már az életünk részét képezi a sok-sok fájdalmas esemény, és ezek a rossz emlékek úgy beleépülnek a mi életünkbe, az emlékezetünkbe. Hát gondolkodjunk csak, biztosan volt már az életetekben, az életünkben olyan, amikor nem akarunk elengedni egy sértést. Nem akarjuk elfelejteni a bántásokat, amik értek bennünket. Emlegetjük, felidézzük, ragaszkodunk hozzá. Csak azért sem engedjük el, mert akkor olyan rossz volt, és akárhányszor eszembe jut, ma is ugyanolyan rossz. És ismerünk olyan embereket talán a környezetünkben, akik éveken keresztül, évtizedeken keresztül képesek nem szólni a másikhoz, nem köszönni a másiknak, nem bemenni a jó szomszédhoz. Egy szóval tartani a haragot valamiért, ami ott a múltban régen megtörtént, ami sért bennünket. Pedig olyan sokszor tudjuk, hogy sokkal jobb lenne nélküle, sokkal jobb lenne, hogyha nem gondolnánk ezekre vissza. Jó lenne átlépni már ezeken, de mégsem engedjük el, mégis szorítjuk magunkhoz ezeket. Vajon miért? Hát hagyom, testvérek, hogy gondolkodjon el mindenki saját magában. Ki a rossz emlékén, fájdalmas terhén. De én azt hiszem, hogy sokan éppen attól riadunk vissza, hogyha elengednénk mindezt a rosszat, akkor következne valami olyan szabadság, valami olyan egészen más dolog, mint amikor a vakon született ember látni kezd. Mert gondoljunk csak bele, drága testvérek, hogy milyen nagy változás lehetett ez. Milyen nagy változás lehetett az, amikor ez a születésétől kezdve vak ember egyszer csak látni kezd. Mert tudod, drága testvérem, hogy Jézus Krisztus ilyen változást tud hozni az életedben. És nem furcsa, hogy sokszor ettől a nagy furcsa változástól torpanunk meg. Hogy pont ezektől hátrálunk vissza, és maradunk ugyanilyen betegek,
a lelkünk ugyanilyen görcsben rángatózik, mert a régi valahogy visszahúz. Egyszerűen csak azért, mert megszoktuk. Egyszerűen csak azért, mert nem vagyunk hajlandóak változtatni. Mert mindnyájunknak vannak rossz szokásai. Nekem is. Bármennyire meglepő, nekem is van. És nektek is. De nem akarunk változtatni. És most engedjétek meg, senkinek sem bántásul, de talán lusták vagyunk változtatni. Drága testvérek, mindannyian tapasztalhattuk és tapasztalhatjuk, hogy azoktól a földi rossz szokásainktól, szenvedélyeinktől, amelyek úgy bele-evődnek, beleépülnek az életünkbe, hogy micsoda erőfeszítés kell ahhoz, hogy megszabaduljunk tőle. Mennyire megmunkál bennünket. És sokszor az ember lusta, hogy ezt az erőfeszítést úgy magára vállalja. Tudjátok, testvéreim, nagyon jól, hogy úgymond nem olyan rémes dolgokba beleszokunk, még éppen a rosszakba is, és olyan nehéz elhagyni őket, nehéz kimászni belőle. Segítségre szorulunk, pedig tudjuk, hogy el kellene engedni. Pontosan tudjuk, hogy nem tesz jót nekünk, de mégsem szabadulunk meg tőle. Visszahúz a régi és a megszokott. És látjátok, hogy akkor is valami ilyesmi történt, mert olyan furcsa, hogy ott az a sok ember, aki látja ezt a gyógyítást, azok nem annak örülnek, hogy meggyógyul ez a szerencsétlen. Nem örvendeznek vele együtt. Mert milyen nyomorult volt annak az élete, és ma is látjuk, hogy a vak embertársaink hogy kínlódnak a mi útjainkon. Amelyekről azért elmondhatjuk, hogy a mi útjaink, hát milyen csodálatosak az övék mellett. És aztán a mi útjaink is mennyire rosszak, vagy mennyire nem segítik azokat, akiknek a látásukkal baj van. És aztán itt nem csak rájuk gondolok, hiszen vannak, akiknek tolókocsiban kell járni, tolókocsiban kell élni az életüket. Mennyi akadályba ütköznek manapság. És ebben a történetben is azt véljük felfedezni, hogy ezek az emberek ahelyett, hogy örültek volna, hogy egy ilyen vakon született embernek az életminősége az most így gyökerestől meg tud változni, megjavul, elkezdenek háborodni, és azt mondják, hogy mégis miért gyógyult meg ez az ember. Kérdéseket tesznek fel. És hogyha jobban megnézzük, és úgy a szívünkkel, a lelkünkkel megvizsgáljuk ezt a háborgást, akkor azt tudjuk mondani, hogy na hát, ez aztán a vakság. Azért háborognak, mert meggyógyult egy ember. Azért haragszunk, mert ugye valaki lát, mert nem bólint rá mindenre, mert nem ad nekünk mindig mindenben igazat, mert megmondja az igazat. És ugye ez milyen kellemetlen néha nekünk is. Hát ezt elfogadni, hát ezt elismerni nyilván nem könnyű az elvakult embernek, mert valaki, hogyha elkezd látni, akkor mindig ott van a kérdés, hogy vajon miért gyógyult meg. És itt van ma is bennünk a kérdés, hogy vajon miért gyógyult meg ez a vakon született ember. Olyan jelképes ez, nem, hogy vakon született. Jelképes, amit Jézus ezzel a történettel elmond, és ez a megnevezés is olyan sokat mondó, mert tudjátok, drága testvérek, mindannyian ilyen vakon született emberek vagyunk. Mindannyian, akik most itt vagytok Istennek a házában, vakon született emberek vagyunk, elvakult emberek vagyunk, tévesen látunk, és tévesen gondolkodunk. És Jézus arra a kérdésre, hogy miért született vakon ez az ember, azt válaszolja, hogy azért született vakon, hogy nyilvánvalóvá legyen benne Isten munkája. Nyilvánvalóvá legyen az, hogy hogyan dolgozik Isten. Vagyis Isten bajokat és Isten nehézségeket is arra használ fel, hogy ezek által valamire tanítson bennünket.
Vagy talán úgy is mondhatnám, hogy szemléltető eszközre van Istennek szüksége, hogy másokat meggyógyítson. Az iskolában pedagógusok nagyon jól tudják, ismerős az a gyakorlat, hogy elmondanak valamilyen elméletet, aztán nem annyira értik a tanulók, és akkor fognak valamilyen szemléltető eszközt, és azt mondják, hogy nézd, ez így és így működik, vagy erre és erre azért van szükség, hogy ez kijöjjön belőle. Most itt nem tudok ilyen példákat mondani, de akik pedagógusok pontosan tudják, hogy a szemléltetés mennyire fontos ahhoz, hogy a gyermekek megértsék, hogy miről is van szó. És drága testvérem, olyan jó lenne, hogyha mindannyian megértenénk, hogy Isten arra használ fel bennünket. És arra akar felhasználni mindannyiunkat, hogy ilyen szemléltető eszközei legyünk annak, hogy ő hogyan dolgozik. Mert nem elég csak hirdetni. Nem elég csak elmondani valakinek azt, hogy Isten szeret. Hogy mennyire fontos az, hogy kövessed az Istent, hogy Jézus útján jár. Nem elég elmondani a gyermeknek azt, hogy menj el vasárnap 10 órára templomba, hanem ott kezdődik a dolog, hogy elmegyek a templomba, és a gyermekem látja rajta, hogy el kell mennem a templomba. Látja rajtam, hogy komolyan veszem az Isten dolgát. És látja rajtam, hogy bizonyos bajokkal hogyan küzdök meg. Látja azt, hogy én hogyan imádkozom. Látja azt, hogy a nehézségekre miként felelek. Mert ez a nehezebbik dolog, hogy a nehézségekre, a bajban miként viselkedem, hogyan viszonyulok hozzá, hogy hogyan vagyok beteg, vagy hogyan oldok meg bizonyos helyzeteket. Mert a gyermekeink láthatják, a gyermekeitek láthatják azt is, hogy hogyan oldotok meg bizonyos sértéseket, hogyan bocsátotok meg a másiknak. Hogyan tudtok valóban, hogyan tudunk elengedni múltbeli sérelmeket, hibákat, és hogy hogyan követjük Jézust. Mert ennek a történetnek a vége az Jézus követés lesz. Ez az az ember, aki egy életen keresztül nem látott, és most látóvá lesz. És ki az, akit meglát elsőnek az életében? Ki az, akire rátekint? Jézus Krisztus. És tudjátok, drága testvérek, ezt akarja a mi atyánk, ezt akarja a mi Urunk, hogy mi, a bűneinktől elvakult emberek, először, akit felfedezünk, először, akit meglátunk, először, akit megpillantunk, az maga Jézus Krisztus legyen. Mert ugye az állatoknak a példájából, a viselkedéséből ismerjük azt, nem tudom, hogy kik láttak már kis csibéket és kotlót, de nagyon jól tudjuk, hogy a csibe, amikor kikel a tojásból, akit először megpillant, hát az lesz a kotló. Az ő védelmébe megy, ugye? Oda menekül. És erre a felismerésre van nekünk szükségünk, hogy Jézust lássuk meg magunknak, és rajtunk keresztül pedig meglássák mások Jézust maguknak. Igen, drága testvérem, Isten bajokat, nyomorúságokat fel tud használni arra, hogy valami nagyon szépet hozzon ki. Hogy valami nagyon csodálatosat alkosson. Visszaemlékszem azokra a napokra, amikor még egyetemista koromban önkénteskedtem a betegek között, a fogyatékkal élők között, és valaki azt mesélte közülük, hogy eleinte lázadtam, eleinte hibáztattam Istent, hibáztattam a szüleimet, az orvosokat, és igen, eljutottam arra a pontra, hogy véget akartam vetni az életemnek. Majd pedig nagyon sok tusakodás után eljutottam arra a felismerésre, hogy a saját magam vagy a mások által elkövetett hibáknak következményei vannak. És hogy ezekért ne Istent okoljam, mert ő szeret engem. Ő jót akar nekem.
sőt a nagyon sok rosszból is jót tud kihozni. És azt folytatta tovább, azt mondta tovább ez a fogyatékkal élő, hogy így fedeztem fel, hogy rokkantságom nem csak teher lehet magamnak és másoknak, hanem sok-sok áldás és örömforrás. Íme egy ember vallomása, aki születésétől fogva azzal küszködött, hogy ő nyomorult, mozgássérült. És milyen jó, hogy Jézust nem csak a Szentírás, hanem mi magunk is mesterünknek nevezzük. És tudjátok, drága testvérek, hogy ez a szó azt jelenti, hogy egy jó szakember. Aki át tudja formálni, aki használhatóvá tudja tenni azt is, ami elromlott. Ezt jelenti a mester. És mindannyiunk élete születésünktől fogva el van romolva, és azt mondja el, hogy ember, bár születésettől fogva elromlottál, de én mesterien át tudom formálni. Mert a mester másképpen látja. Másképpen látja, mint aki nem ért hozzá, aki nem szakember. Jól tudom, hogy itt közöttetek is vannak szakemberek. És tudjátok, hogy akik nem szakemberek, azok hogyan bizonyulnak egy-egy darabhoz. Akik azt mondják, hogy ez már szemét, ez már nem jó, ez már nem használható, ezt ki kell dobni. De a mester azt mondja, hogy ne dobjuk el. Én még tudok belőle valamit alakítani, kihozni. Mert a mi nagy mesterünk, az Úr Jézus Krisztus tervszerűen dolgozik, mint ahogy a szakember is megnézi a munkadarabot. És tudja, hogy ez és ez fog következni belőle. És tudja, hogy valami, ami kijön majd belőle, az csodálatos, gyönyörű és nagyon szép lesz. És most hadd ugorjunk egy nagyot. Ugye láttunk már olyan művészi alkotásokat, amikor rácsodálkozunk, amikor csak nézzük, hogy vajon hogyan juthatott ilyesmi valakinek ez a szépe. Vajon mit akar ez ábrázolni, hogy ebből a gödgből, ebből a roncsból, ebből a rozsdás darabból hogyan lehetett ebből a szemétből úgymond valami fantasztikusat is kihozni. Valami fantasztikus dolgot a szemétből is kialakítani. És tudjátok, drága testvérek, hát ez a mi mesterünknek a tökéletes látása, a kitűnő látása, hogy ami eltorzult életünkre rátekint, a bűnös voltunkra rátekint, és azt mondja, hogy tudok ebből még kihozni valami nagyon jót. Ugye mindnyájan, akik már konfirmációs fogadalmat tettünk, emlékszünk arra, hogy hogyan erősíti meg a hitvallásunk a Heidelbergi KT az Isten gondviseléséről szóló kérdés-feleletben. Azt mondja, hogy hiszem, hogy Isten a rosszat is, amit a siralomvölgyben rám bocsát, javamra fordítja, mert meg tudja ezt cselekedni, sőt, meg is akarja ezt cselekedni. Gyönyörű ez a hitvallásos válasz arra nézve, amikor mi látunk nagyon nehéz dolgokat megtörténni az életünkben, akkor mi megriadunk, kétségeskedünk, elkezdünk félni, talán kétségbe vonjuk még az Isten szeretetét is, és erre adja a szánkba a Szentírás alapján a választ a mi hitvallásunk. Hogy nyugodj meg, ember, mert tudom, hogy neked most borzasztó, neked most elfogadhatatlan, de hidd el, hogy a Mester az jót tud ebből kihozni. És persze előfordulnak azok az esetek, amikor várni kell, mert nem történik így az egész, mert nem történik azonnal. Talán türelmetlenek is vagyunk. Mert ugye, amikor elromlik valamilyen tárgyunk, akkor szeretnénk, hogy azt most azonnal megjavítsa valaki. És van, amikor ez megtörténik, de van, amikor nem. Van, amikor a szakember nem tud azonnal jönni, amikor várni kell, amíg elkészül a munka. És ugye úgy szokta mondani az ember is, hogy kétszer örül, amikor jön a munkás, meg amikor megy a munkás a házból. Mert akkor befejeződik a munka. És sokszor ezt olyan türelmetlenül várjuk, hogy adja már vissza valaki a házamat, a szobámat, az eszközömet.
hogy végre jó legyen. Ne kelljen már várnom rá. És azt, amit a hitvallásunkból idéztem, a Szentírásból is halljuk, hiszen Pál apostol a rómaiakhoz írt levelében azt mondja, hogy akik Istent szeretik, azoknak minden javukra van. Egy munkafolyamatról beszél a ma felolvasott ige. Mert Istennek műhelye van itt ezen a földön. Műhely van itt, ahol dolgozik, ahol munkálkodik. És mondja is, hogy be akarom mutatni rajtad keresztül azt, ahogyan én dolgozom. Akkor ott ezen a vakon született emberen keresztül mutatta meg másoknak, hogy ő az emberileg javíthatatlanból tud jót kihozni. Mert ugye arról az emberről akkor azt tartották, hogy nem gyógyíthatják meg. És ilyenek vagyunk. Talán javíthatatlanok vagyunk, drága testvéreim, akárhogy is szépítjük a dolgokat, de Isten egyedi alkotásai vagyunk. És a javíthatatlanból, az emberileg úgy gondolt javíthatatlanból valami nagyon csodálatosat tud kihozni. Olyan szépen val erről a 8. Zsoltár. Így írja, hogy ha látom egeidet, kezed alkotását, a holdat és a csillagokat, amelyeket ráhelyeztél, micsoda a halandó, mondom, hogy törődsz vele, és az emberfia, hogy gondod van rá. Kevéssel tetted őt kisebbé Istennél, dicsőséggel és méltósággal koronáztad meg. Úrrá tetted kezed alkotásain, mindent a lába alá vetettél. Drága testvérem, hadd kérdezzem meg, hogy beszélte rólad már valaki ilyen szavakkal? Mondott-e már rólad valaki ilyen gyönyörűségeseket, ilyen szépeket, és ilyen igazakat? És ugye milyen csodálatos, hogy az Isten így beszél rólunk. Isten műhelye van itt a földön. És talán aki járt már műhelyben, vagy akinek van otthon műhelye, az tudja pontosan, hogy mi van ott. Talán csodálatos rend. Árpádra nézek, mindig rend van a műhelyedben? Ugye nem? Piszok van, por van, szemét, rendetlenség, és lehet, hogy sebek is vannak. Hányszor látjuk a sebeket a munkások kezén, nem? És milyen csodálatos, amikor rátekintünk a mi mesterünk kezére, és ott látjuk a sebeket. Az értünk ejtett sebeket. Mert ugye Ézsaiás prófétától idézve a mi Úrunk Jézus Krisztus betegségeinket viselte, fájdalmainkat hordozta, vétkeink miatt kapott sebeket, bűneink miatt törték össze. Drága testvérem, a te sebed az ő sebei. De nem csak a tied és az enyém, hanem mindannyiunknak a sebe rajta volt. Aztán Isten műhelyében rajtunk is esnek sebek. De hát nem tudom, ki látott már olyat, hogy a munkadarabbal mindig kíméletesen bánnak. Dehogy is. Fúrják, csavarják, ide dobják, abba a sarokba dobják, fűrészelik. Néha tűzbe, néha hideg vízbe, ahogy mondja is a Zsoltáros, hogy tűzbe, vízbe vittél be bennünket. És látjátok, drága testvérek, hogy bizony Isten a munkadarabbal néha nagyon kegyetlenül bánik, nagyon keményen bánik, és talán emiatt sóhajtunk, talán emiatt lázadozunk, kesergünk, kétségeskedünk. De hát végül is műhelyben vagyunk, nem? Azt mondtam, Isten műhelyében vagyunk. És látjuk ezt a rendetlen világot, ahol bárhova tekintünk, azt mondjuk, hogy ez sem jó, az sem jó, ez is rossz és az is rossz. Ez így van. De ez a műhely. És tudjuk, drága testvérek, hogy sokan talán azért nem járnak templomba sem, mert azt mondják, hogy milyen sok képmutató ember jár oda.
mennyi sok gazemberséget tesznek a hétköznapokban. Vagy a lelkész szépen prédikál, de hát nem így éli a mindennapjait. És még sorolhatnánk meg annyi példát. Hogy mennyire ismerős. De hát igen, testvérek, még mindig azt mondom, hogy műhelyben vagyunk, hogy még nem vagyunk tökéletesek. De itt a templomban levők közössége nem is a tökéletesek közössége, hanem ez a kórház a beteg emberek számára. Mert ugye emlékszel Jézus szavaira, amikor azt mondja, hogy nem az egészségesekért jöttem, hanem a betegekért, hogy meggyógyítsam őket. Azt mondja, hogy azokért jöttem, akik sebeket viselnek. Azokért jöttem, hogy bekötözzem azokat, hogy meggyógyítsam azokat. És alakít a Mester, és formál, és rajtunk keresztül meg akarja mutatni a többi embernek, hogy igenis van változás. Hogy lehetséges a változás. Kellenek a szemléltető eszközök. Ezt mondtam az előbbiekben is, és még mindig ezt mondom, hogy kellenek a szemléltető eszközök, és ti is, meg én is ilyen szemléltető eszközök lehetünk Isten kezében. Mert mi történik, amikor készen van a darab? Hát akkor nem marad már a műhelyben, hanem visszaállítják a helyére. És valóban ez a mi életünknek is a célja, olyan gyönyörűen fogalmazza meg Kálvin János, hogy Isten dicsőséges szolgálata. Ez a keresztény ember életének a célja. Isten dicsőséges szolgálata. És a dicsőség szolgálata közben Isten innen a műhelyből a kézdarabot visszaviszi magához a szép szobába, abba a mennyei hajlékba, az ő otthonába. A János 12:26-ban azt mondja, hogy ahol én vagyok, ott van az én szolgám is. Kedves testvérek, hát igen, mindannyian elromlottunk. Mindannyian eltorzultunk, születésünktől fogva torzak vagyunk, ahogy Dávid is fogalmazza az 51. Zsoltárban. Íme én vétekben fogantattam és születtem, bűnben melengetett engem az én anyám. De imádságainkban alkalomról alkalomra, hétről hétre, vagy napról napra elmondjuk azt, hogy köszönjük, és hisszük, hogy a Mester keze bennünket szépen helyre tud rakni. És hogyha van az életedben sok-sok fájdalmas emlék, sok keserves dolog, sok nehéz pillanat, amit felidézel, akkor ne csüggedj el, mert Isten pontosan ezeket akarja, és ezeket tudja felhasználni arra, hogy szebbé tegye az életedet, arra, hogy szebbé tegye a mindennapjaidat. És hogyha ő belenyúl, hogyha az ő keze odanyúl, akkor rajta keresztül Isten országa csillan majd meg a mi sebeinken, a mi torzulásainkon, a bajainkon. Többször idéztem már nektek Ady Endrének az Úr érkezése című versét, hadd olvassak most is, mert olyan megragadóan fogalmazza meg, hogy mikor elhagytak, mikor a lelkem roskadozva vittem, csöndesen és váratlanul átölelt az Isten. És megvakultak hiú szemeim. Meghalt ifjúságom, de őt a fényeset, nagyszerűt, mindörökre látom. De őt a fényeset, nagyszerűt, mindörökre látom. Én arra buzdítalak és bátorítalak téged, drága testvérem, aki ma itt vagy, hogy engedd meg, hogy itt az életedet Isten ebben a műhelyben helyrehozza. Engedd meg, hogy végezze el az ő munkáját rajtad. Hogy legyen nyilvánvaló mások szeme láttára az ő helyreállító és gyógyító munkája. Bár a mai részben még nem olvastuk, de majd a későbbiekben fogjuk olvasni a következő alkalmakkal, hogy Jézus megkérdezte akkor ezt a meggyógyultat, hogy hiszel-e bennem? És ő így válaszolt, hogy hiszek, Uram, és leborulva imádta őt.
És ez a kérdés, ez ma itt mindannyiunknak szól. Nektek is szól ez a kérdés. Hisztek-e Istenben és az ő fiában, Jézus Krisztusban? Válaszolja meg mindenki magának, válaszoljuk meg magunknak, de ha kimegyünk a világba, akkor merjünk bizonyságot tenni mások előtt is róla. És kérjük a mi mindenható Atyánkat, hogy a Szentlélek erejével tegye láthatóvá, nyilvánvalóan életünkön az Isten munkáját. Amen.